Sziasztok, én Barna vagyok, és újra itt lennék egy Minecraft Pocket Edition-ös videóval. Be is lépek a világba. Na, tuti este van. Persze. Ugyanúgy csináltam, hogy így csináltam egy kis létreszerűséget. Kiégettem a vasat, amit még az előző részben találtunk. Csináltam a páncélt, vaskardot és vascsákányt. Ennyi. Van még szanem? Van. Akkor craftoljunk botot és fákját. Nem tudom, hogy már itt voltunk. Ó, itt van szén. Ezt most kiszedem, mert most kell. Már elfogyott. Most kiszedem itt a szenet, amiből látom jó sok van. És ennyi. Ha kiszedem a szenet. Jó, ezt most még itt hagyjuk, majd kiszedem azt is. Ezt is bekraftolom. Nem mindet, csak hogy 64 legyen. Hoppa. Akkor jövünk itt még tovább. Igen, és ide már nem jöttünk le. Itt folyott el a fákjám. Akkor itt eljövünk inkább erre. Így. Úgy. Most volt vas. Kiszedem. Nem tudom, hogy hány részes lesz a sorozat, de egy 20-at megpróbálok minimum. Aztán persze lesznek még másmilyen videók is. Ott is van még. Már mind vas. Na, kiszedjük. Itt is van még szén. Na, ugorjál már fel. Még több vas. Oké. Akkor kiszedem a vasat. De tényleg amúgy videón kívül annyit fog általában csinálni, hogy amikor így bányászok, akkor hoppá, láva. Na már visszajöttem ide. Oké. Akkor csak annyit fog csinálni videón kívül, hogy max kiégetem a vasat. Ez amúgy egy nagy bánya. Na végre lefele megyünk. Ó, ez az. Még tovább. Víz. Jó, itt nincs semmi. Megyünk vissza fel. Aztán elnézünk még erre is. Itt is megy még lefele. Itt vas is van. Így. Egy ilyen lépcsőt csináltam. Na, itt is volt még vas, kiszedem. Még kell a vas. Majd akkor nem fogom kiszedni a vasat, amikor már lesz 3 Iron Golemem, meg ilyenek. Hoppá, itt meg egy szakadék. Akkor ide majd még visszajövünk. Ezt megjegyezzük. Itt még lejjebb is Zsák utca? Nem. Király.
Na, akkor jöhetünk még annál is lejjebb, na ott lesz láva. Isten, milyen nagy bányát találtam. És itt is folytatódik. Fú, hát ez óriási. Arany. Mindjárt visszajövünk, kiszedjük. És még arra is folytatódik. Hát, úristen. 20 perces részeket kéne csinálni, nem 10 perceseket, hogy fel tudjunk deríteni egy ilyen nagy bányát. Szerintem inkább már visszamegyek majd következő részben, mert én még mást is akartam csinálni ebben a részben, nem csak bányászni. Hogy minden rész csak arról szóljon, hogy bányászunk. Én el akartam kezdeni megcsinálni a kertet. Mert még még nem easy-n, hanem peaceful-on játszunk. Majd amikor lesz kajám, akkor már átrakom. Ha innen jöttem. Hű, remélem kitalálok. Erre itt még emlékszem. Itt jöttem, ugye? Igen. Akkor itt is még feljebb. Na itt merre? Itt, ez az. Itt jöttem. Aha. Nagyon faszán leestem. Akkor itt feljövök. Ígyni. Jó, még kiszedem minden a vasat. De most már tényleg nem lesz időm semmi másra. Felmegyek, azt már vége van a résznek. Mert csak 10 percesek. És azért 10 percben nem fér bele minden. Meg azért vannak bakik is, szóval még kivágni azokat. Erre is emlékszem. Itt a nagy tér, hogy nem már kitalálok. Ott lesz a kiút. Így. Hoppá. Ja, erre. Oké. Igen, ez itt már természetes fény. Ó, ez az reggel van. Akkor még befejezem ezt. Hoppá. Na. Megyünk felfele. Tegyél oda egy fákját. Jaj, majdnem leállítottam a videót. Tegyél oda egy fákját. Akkor oda. Mit csináljak? Fa ugye van nálam. Ez az. Akkor azt bekraftolom. Mondjuk egy ennyit. Itt van. Akkor így. Shift. És ez az. Oké. Hoppá. Na. Itt még folytatódik felfele? Nem. De majd ezt talán videón kívül, vagy következő videóban csináljuk meg. Visszajövök még ide. És zárom a részt. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot. Iratkozzatok fel. Én Barna voltam. Sziasztok!